Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól és az ő szent fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Helyet foglalva énekeljünk. A 338. dicséret a régi énekeskönyv szerint lelki próbáimban Jézus, légy velem. Mindegyik versével. Hajtsuk meg fejünket, imádkozzunk. Köszönjük, Urunk Istenünk, hogy minden napról lehet érezni azt, hogy Te előtted van, hogy megszentelt, hogy az a nap az valami szépet, jót hordozhat. Köszönjük, hogy ez a nap is ilyen. Elvégezhettük a magunk dolgát, lehetünk itt előtted, meghajthatjuk fejünket, és érezhetjük a közösséget. Köszönjük, Urunk, hogy elhívtál minket. Köszönjük, hogy itt vagy velünk, és köszönjük, hogy a szeretetedet nem csak itt érezzük, hanem otthonainkban, munkáinkban is. Kérünk, tarts meg bennünket, segíts, hogy a Te akaratodat megértsük, segíts, hogy közelebb kerüljünk ismét hozzád, hogyha valamiben úgy érezzük, hogy elszakadtunk, vagy távolabb sodródtunk, akkor hadd tudjunk megint a Te közeledbe kerülni. Köszönjük, hogy tanítasz bennünket, köszönjük, hogy lehet a Te szeretetedet újból meghallgatni, arra figyelni, abba kapaszkodni. Kérünk, szólíts meg minket lelkeddel, igéddel, segíts, hogy
úgy éljünk, úgy járjunk, hogy tudjunk méltók lenni az úrvacsora vételére, hogy tudjuk a te szeretetedet minden nap elfogadni. Légy velünk, élünk Istenünk. Amen. Pál apostolnak a rómabeliekhez írott leveléből olvasom az igét, a 8. rész 31. versétől a 39. versig. Mit mondjunk tehát ezekre? Ha Isten velünk, ki lehet ellenünk? Aki tulajdon fiát nem kímélte, hanem mindnyájunkért odaadta, hogyan ne ajándékozza nekünk vele együtt mindent? Ki vádolná Isten választottait, hiszen Isten az, aki megigazít, ki ítélne kárhozatra, hiszen Krisztus Jézus az, aki meghalt, sőt, feltámadt, aki Isten jobbján van, és esedezik is értünk. Ki választaná el minket Krisztus szeretetétől? Nyomorúság, vagy szorongattatás, vagy üldözés, vagy éhezés, vagy mezítelenség, vagy veszedelem, vagy fegyver? Amint megvan írva, te érted gyilkolnak minket nap mint nap, annyira becsülnek, mint vágójuhokat. De mindezekben diadalmaskodunk azáltal, aki szeret minket. Mert meg vagyok győződve, hogy sem halál, sem élet, sem angyalok, sem fejedelmek, sem jelenvalók, sem eljövendők, sem hatalmak, sem magasság, sem mélység, sem semmiféle más teremtmény nem választhat el minket Isten szeretetétől, amely megjelent Krisztus Jézusban, a mi Urunkban. Amen. Kedves testvérek, a napi igét szoktam általában választani, és a mai napi igét úgy éreztem, hogy ez most nem az az ige szakasz, ami alapján én a bűnbánati alkalmon tudnék szólni, és egy kicsit néztem vissza, mondom, mert a címerünkön lévő ige, ugye az, ami a tegnapi szakasznak az igéje, úgyhogy úgy éreztem, hogy viszont ez most nagyon ide szól, nagyon minket érint meg. Ha Isten velünk, kicsoda ellenünk. Ugye először van egy rövid magyarázat arra, hogy miért is érezhetjük úgy, hogy Isten velünk van. Hát azért, mert nekünk adta a fiát. Azért, mert ez a fiú, ez meghalt értünk, sőt, feltámadt, az Atya jobbjára ült, és esedezik értünk. Ugye hát ezt ünnepeljük most, hogy az Atya jobbjára ült, és esedezik értünk. Szeret bennünket, hiszen vádolhatna sok mindennel, és mégsem ezt teszi, hanem helyettünk igazságot tett, megigazított bennünket. Kárhoztathatna, mondhatná azt, hogy ezek menjenek a kárhozatra, ehelyett megváltott. Elfordulhatna, rémülten, hogy ilyen emberek vannak, hát akkor inkább nem akarom ezt látni, de ehelyett odafordul, és az ő szeretetében élhetünk. Az Ószövetség elég tanulságos a számunkra, rengeteg olyan esemény van leírva, amiben kiderül, hogy Isten, ha akar, akkor tud kemény lenni, tud kárt okozni adott esetben az ellenségnek, vagy az övéjének, akik elfordultak tőle. Ugye ezt megtapasztalták az egyiptomiak, megtapasztalta Izrael, amikor elvitték őket fogságra. Sokféle személyes történet is van arról, hogy hogyan tapasztalták meg ezt a hatalmat, és hát azt tudjuk, hogy az ember nem változik, továbbra is hajlamos sokféle elfordulásra, gonoszságra, saját magunkon is tapasztaljuk, hogy olyan jó lenne mindig a jót cselekedni, és olyan rossz, amikor mégse abba tudunk menni. Mindezt látva nem a hatalmát, a kárhoztató hatalmát mutatja meg, hanem megváltásunkra elküldte Jézust. És ő meg is halt értünk, meg is halt ezekért a bűnökért. De azért mindig oda van, azért hozzá van téve, hogy de azért feltámadt.
Tehát nem arról van szó, hogy kész, elment, és akkor most már itt szomorkodjunk, hogy minden remény elveszett, hanem feltámadt és felment a mennybe, tehát valami hatalmas csoda is történt. Ő, aki vállalta a halált értünk, ott ül az Atya jobbján, felment a mennybe, hogy továbbra is ezt a szeretetet sugározza, hogy könyörögjön értünk. És ezt minden hívő ember, aki szokott imádkozni, megérzi azt, hogy igen, az én Uram könyörög értem. Könyörög azért, hogy az én erőtlenségem erővé váljon, az én botlásaimból fel tudjak állni, hogy ne kárhozzak el, hanem üdvözüljek általa. Kárhozatra juttathatna, lenne miért. Ezért is vagyunk itt, mert újból és újból azt érezzük, hogy Uram, mélységben vagyok, milyen jó, hogy hozzád jöhetek ebből, de inkább kiváltott minket ebből. Szörnyűködve elfordulhatna, de inkább felénk fordul. Hát, mi mutatja azt, hogy az ő szeretete nem hagyott el bennünket? Egyrészt pont az, hogy az igéje újból és újból megérint. Isten igéje megszólít, megérint, és azt érezzük, hogy de hát én veled vagyok. Én téged támogatlak, én ott vagyok, akkor is, amikor te erőtlennek érzed magad. És abból is látjuk, hogy ami történik velünk. Amikor valahogy úgy történnek a dolgok, hogy még a szomorúságban is megláthatjuk Isten kegyelmét és szeretetét. A napok is megmutatják azt, hogy Isten még mindig szeret minket. Mi pedig ebbe kapaszkodunk, ennek örvendünk, és persze azért bűnbánattal jöttünk ide, azért szégyeljük a rossz tetteinket, hogy emellett a hatalmas Isten mellett mi mégis hajlamosak vagyunk gyengének, erőtlennek lenni. Ha Isten velünk, ki lehet ellenünk? Hát, ahogy Pál tudja sorolni, hogy mi minden rossz érheti az ember, mi is tudnánk. El tudnánk mondani számtalan olyan rossz dolgot, ami lehet, hogy pont velünk is megtörtént, ami akadályozta azt, hogy békességünk legyen, hogy szépen menjünk az utunkon, ami az igehirdetésünket zavarta meg, vagy éppen a saját gondolatainkat, lehetne sorolni ezeket. Hát ilyen események azért hívőket és hitetleneket is elérnek. Nem arról van szó, hogy a hívő kap ilyeneket, a hitetlen meg boldogan él, hanem a hívő és a hitetlen egyaránt megküzdi ezeket, csak a hívő érzi, tudja, hogy vele van Isten. Ezzel együtt ott tudunk maradni Istennél, hiszen általa van erőnk. Nem azért vagyunk Istenéi, mert csupa jó dolog történik velünk, hanem azért, mert minden időben ott van velünk. Egyik gyülekezetben voltam vizitálni, idén látogatni, és a gyülekezet leírásában, ahogy az elmúlt évet írták, érdekes módon egy fájdalmas dolgot írtak, hogy több temetés is volt, meg több nehezen elhordozható esemény is volt. Felsorolták, hogy milyenek olyanok, akik közéjük tartoztak, megküzdöttek a napokkal, nehéz volt. Mégis azt írták, hogy mindezekkel még jobban összekapcsolódtunk mi mint gyülekezet. Mi még jobban megéreztük Isten áldását. Igen, ott volt a fájdalom és a nehézség, és mégis ezekben a szomorú időkben, amikor vigasztalni kellett a másikat, ezekben a szomorú időkben, amikor valakinek a hiányát pótolni kellett, mert elment, akkor is azt érezték, hogy viszont Isten velünk volt. Viszont ő megsegített bennünket, viszont támaszunk volt. A világban sokféle hatalom van, és akkor ezek, amit itt fel vannak sorolva, hát ez szinte ilyen költői módon van felsorolva, ez mindaz, amit itt látunk. Ugye gondolkodhatunk, hogy abban a misztikus világban, amikor a pogányok mindenféle dolgai voltak, ugye itt felsorolva az élet és a halálnak a kérdései.
az általunk nem ismert világnak a ránk való hatása. Ugye csak az, hogy miért babonások az emberek, mert azt gondolják, hogy a világ felett is van valami, és nekünk ettől nem kell rettegni, hogy van ilyen. De a történelem eseményei is megviselik az embert, azt, ami most van, ugye, mert most is ott vannak mindig ezek a dolgok, hogy háborúk, politikai és egyéb gazdasági más történések, és ami előttünk áll, amit nem látunk, amit nem állandóan ugye ezt mondjuk, hogy vajon majd mi lesz. És ez is itt van a felsorolásban, hogy ez is egy hatalom. És ettől is lehet rettegni, és vannak is, akik rettegnek tőle. Aztán ott vannak az emberek döntései. A nagyhatalmú emberek, akik a maguk helyén dönthetnek, kiskirályok és nagykirályok, mindenféle helyzetben döntenek, és azoktól a döntésektől függünk emberileg. De ezek nem választhatnak el bennünket Istentől. Felettes erők, emberi vagy számunkra megérthetetlen kudarcok, sikerek, felemelkedések vagy lezuhanások, általunk felfogható lények, van, aki a pókoktól iszonyodik, vagy más hasonló dolgok ijesztik meg, és általunk felfoghatatlan lények, amiket nem ismerünk, nem tudunk, de éppen ezért tartunk tőle. Ugye annak idején hányféle lényt talált ki az ember meseszerűen, hogy lehessen mondjuk a tengeren rettegni tőlük. Minden Isten teremtésében van. Az, amit fel tudunk sorolni, meg az, amit nem tudunk felsorolni, minden. Ki lehetne ellenünk, ha ő teremtette, mi meg az övéi vagyunk. Igen, mégis előfordul, hogy az ember, hát reméljük, hogy nem retteg, csak tart más emberektől, tart eseményektől, adott esetben babonáktól, mindenféle dolgoktól, bekövetkezhető dolgokról. Hogyha ilyen van, ha van ilyen tartás, akkor megint csak azt mondom, hogy szégyeljük el magunkat, hogy még mindig ilyen erőtlenek vagyunk, de utána hívjuk Isten segítségül. Ha Isten velünk, ki lehet ellenünk. Mert hogy semmi nem választhat el minket Isten szeretetétől, amely megjelent Krisztus Jézusban. Hát, ugye ez megint csak megérintett bennünket, Isten szeret. Szeret úgy, hogy erősek vagyunk, hogy fel tudunk mutatni dolgokat, hogy van már esemény a hátunk mögött, amire hivatkozhatunk, hogy én ezt megtettem. Meg szeret úgy, hogy azt tudjuk mondani, hogy hát azért sokféle egyéb dolog is van, kudarc és nehézség, amire nem vagyok büszke. Szeret úgy, hogy erőtlenek vagyunk, és szeret úgy, hogy benne vagyunk erősek. A szeretete feltölti az örömöket. Ugye jó dolog az, hogyha az ember egy sikert ér el. Jó dolog az, hogyha valamire azt tudja mondani, hogy na ez most klassz. Jó, hogy ez megtörtént, ez bekövetkezett. Hogy megélhettem ezt az időt, hogy betölthettem ezt a feladatot, hogy az enyém elértek valami szép dolgot. Jó dolog. És jó az, hogy mindezeket az örömöket Isten valahogy még megtölti, még erősebbé teszi, még áldottabbá teszi. Valahogy az ember nem attól fél, hogy persze, ha ilyen magasság van, akkor biztos lesz mélység is. Ugye nem valamilyen kiegyenlítéstől retteg állandóan az ember, még jó időket sem tud megélni, mert attól fél, hogy na biztos eljön ennek a böjtje. Ugye van, aki kifejezetten így éli az életét, feltölti az örömöket, és csendesíti a bánatot. Csendesíti a bánatot, ugye, ha valaki valamilyen szomorúságban, betegség miatt, kudarc miatt, gyász miatt, valami rossz érzésben él, akkor ez is szépen elcsendesedik. Ez is valahogy megbékél. Hát Pál azt mondja, hogy ez a szeretet, ez legbővebben Jézusban jelent meg. Érdekes ember ez a Pál, ugye, mert mit is ír,
hogy ki lehet ellenünk, mi lehet ellenünk. Ugye fel van sorolva rengeteg gyakorlatias dolog, hogy meztelenség, fegyver, stb. Ez az ő napi élete volt. Naponta érték ilyen támadások. És naponta élte meg, hogy Isten szereti. Miközben állandóan feszültségben kellett lennie, meggyógyított valakit, és utána meg akarták kövezni, sőt, meg is kövezték. Egy állandó ilyen feszültségben folyton ott volt benne, hogy vajon mi lesz most velem, és mégsem azt látták az övéi, hogy na hát persze, szegény megint kétségbe esett, mert annyi rossz történik vele, hanem azt, hogy másnap ugyanolyan erővel és bölcsességgel és szeretettől tud menni. Megkövezték, mi a következő dolga, feláll és visszamegy. Hát ő megélte ezt, hogy Isten őt szereti, hogy őt, aki magáról azt mondta, hogy a bűnösök között első, hiszen üldözte azokat, akik Krisztus követők voltak, hogy őt az Úristen így felemelte, hogy lám, innentől kezdve az övéjeként szolgálhatott. És bemegy Damaszkuszba, és úgy kell kimenteni őt létrán, kötélen. Ugye? De mégis azt éli meg folyamatosan, hogy Isten ő vele van. Nem azt éli meg, hogy minden sikeres, szuper országúton járok a hídben, hanem azt, hogy ez nehéz ösvény, de Isten mindig ott van velem, mert szeret. Ja, milyen lehetett neki felfognia Isten szeretetét, hogy egyszer csak rá kellett döbbenni az, hogy pont az ellen fordult, akit Isten küldött. Pont azt akarta elnyomni, akit az ő szeretetéből odaadott, az ő fiát próbálta elhallgattatni. És aztán mégis azt élhette meg, hogy de hát engem kiválasztott az Isten, annak ellenére, amilyen voltam. Az ő szeretetét élte meg. És azt látjuk, hogy újból és újból, akár az apostolok cselekedeteiben, akár a leveleiben, mindig arról tud beszélni, hogy őt mennyire szereti az Isten. Hát, ugye nem a pozitívum jut az embernek eszébe arról, hogy valaki állandóan börtönben ül, hogy hatalmas utakat tesz meg, hogy állandóan szervezkednek ellene a város vezetői, hogy hogyan lehetne az aktuális városból kiüldözni, de ő ezt úgy éli meg, hogy Isten engem szeret. Mert lám, ezekben a nehéz időkben is vannak, akik az én szavamra odatértek Istenhez. És látják azt, hogy én áldott vagyok mindezekkel együtt. Nem mindezek ellenére, mindezekkel együtt. Az ő szeretetétől semmi el nem választhat minket. És ha Pál ezt tudta mondani, akit azért sok minden módon próbáltak elválasztani Isten szeretetétől, akkor de jó, hogy mi is tudjuk mondani, hogy Isten szeretetétől nem választ el minket semmi. Ugye Jézus követéséről vagyunk elnevezve, keresztényeknek mondjuk magunkat, éppen az elmúlt napokban volt arról szó, hogy mi azért nem kereszténynek mondjuk, mert az félreérthető szó. Ugye lehet úgy érteni, mint hogyha a keresztet követnénk, és a régi, még a görögből átvett szavunk alapján lettünk keresztények. Ez teljesen egyértelmű visszautalás, mi Jézus Krisztus követői vagyunk. Tudjuk, hogy aki kereszténynek mondja magát, az is így gondolja, de mi a szavunkban is próbáljuk ezt kifejezni. Krisztushoz vagyunk elkötelezve, akiben megmutatta Isten az ő szeretetét. Ez a reménység, ez biztonságot ad. Letéve a bűneinket, és aztán remélve azt, hogy ez a bűntelenség megmarad, ez biztonságot ad. Így jöttünk ide, azt remélve, hogy most az Úristen megint megérint bennünket, hogy aztán az úrvacsorát ilyen megszentelten és megérintetten tudjuk mondani, tudjuk venni. Áldott a mi Úrunk az elhívásáért, és segítsen minket, hogy így legyen szeretet és békesség bennünk. Amen.
Gyertek, válaszoljunk, imádkozzunk! Köszönjük Istenünk, hogy velünk vagy. Köszönjük, hogy itt a templomban különösen is érezhetjük ennek csodáját, erejét. Köszönjük a testvéri közösséget, amelyikben így megszólítottál bennünket, de köszönjük, hogy haza is velünk jössz. A küldetéseinkbe, a feladatainkba, az otthoni szeretetbe, az otthoni sokféle nehézségbe, de örömbe is ott vagy velünk. Köszönjük, hogy elvihetjük üzenetedet, elvihetjük azt az erőt, amit most adtál, elvihetjük azt a szeretetet, amit itt is megéltünk. Kérünk, segíts, hogy ne tántorodjunk el tőled, hogy tudjuk megtalálni mindig a jó szavakat és jó tetteket, hogy tudjuk mindig azt mondani, ami tőled való, és úgy megélni a hitet, ahogy azt előtted kedves. Áld meg, kérünk, gyülekezetünket, oltalmazz bennünket az anyagi ügyekben és a lelki ügyekben is. Áld meg városunkat, hazánkat, áld meg vezetőinket. Segíts, hogy minél inkább tudjunk imádkozni a nehéz helyzetekben, és segíts, hogy minél inkább megtaláljuk a magunk feladatát. Köszönjük, Urunk, hogy letehetjük terheinket. Kérünk, maradj velünk kegyelmeddel. Amen. Imádkozzuk az útól tanult imádságot. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Kedves testvérek, a mai bűnbánati alkalom ugye holnapra készít fel bennünket a mennybe menetel ünnepének az úrvacsorai alkalmára. Most ugye voltunk hétfőn egyházmegyei közgyűlésen, és ott is elhangzott, hogy hát ez nem egy olyan pirosbetűs ünnep, és ezért nehéz ünnepelni, de mind az itt lévőknek, mind az ott lévőknek, meg akiket el tudunk még érni, mondjuk azt, hogy azért ez egy nagy ünnep, annak ellenére, hogy nem szabad nap, úgyhogy aki teheti, az jöjjön el és ünnepeljen velünk. Holnap este 6 órakor, tehát megterítjük az úrasztalát, és lehet jönni Isten tiszteletre. Ugye a mennybe menetel ünnepe 10 napra van pünkösttől, a Szentlélek kitöltetésének az ünnepétől, ugye akkor is lesz úrvacsora, egy istentisztelet mindkét napon, és most vasárnap lesz a konfirmandusainknak ugye a szóbeli bizonyságtétele, és utána pünkösd, hétfőn pedig a fogadalomtétele. Úgyhogy ilyen ünnepi dolgok állnak előttünk. Hirdetem az adakozást, hisszük, hogy a jókedvű adakozót szereti az Isten. A régi énekeskönyvből énekeljük a záró énekünket, az 511. dicséret, mind az 5 versét. Maradj velem, mert mindjárt este van.
Fennállva vegyük az áldást. Az Istennek békessége, mely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szívünket és gondolatainkat a Krisztus Jézusban. Amen. Áldás, békesség, Istennek dicsőség. A szívem fáj, és kételj lakik bennem. A csüggedés